Az Európai Unió nekem nagyon-nagyon sokat jelent, én már nem vagyok fiatal, ezért megélhettem azt, hogy be voltunk zárva egy olyan közösségbe, nem voltak ilyen nyitottak a kapuk, egy csomó mindenről csak esetleg filmekből értesültünk, és én nagyon örülök annak, hogy most már nem ezt élem, hogy az Európai Unió országaiban úgy járkálhatunk, mint hogyha saját országunkba járnánk. Szkeptikusság az engem azért nagyon zavar, mert félek attól, hogy egyszer újra ugyanúgy bezárulnak ezek a kapuk, amiket most régóta nyitva tartanak. Nagyon tetszett az Erasmus program, amiből itt a mi diákjaink is részesedtek. Nehéz azt megfogalmazni, hogy hogy van a mindennapjainkban jelen. Folyamatosan figyelem amúgy is a politikát, és én azt is nagyon-nagyon szeretném, hogyha bevezetnék ide az eurót. Én nyugati állampolgár szeretnék lenni, és nekem ezt adja az Unió.